Már minden mást próbáltam, ez jött be. Amikor először hallottam erről az online rendszerről, csak a pénz lehetőség érdekelt. Tanulni, trédelni, profitálni. Azt hittem, ha ügyes vagyok, gyorsan jön az eredmény. Aztán eltelt néhány hét, és rájöttem, hogy ez nem csak arról szól, mennyi pénzt tudsz keresni, hanem arról is, hogyan érezd magad közben. Fáradtan, stresszesen, nyomás alatt nem lehet jól dönteni. És valljuk be, a legtöbben nem a tőzsdén nőttünk fel, nem tanultunk pénzügyeket. Ami viszont meglepett, ez a rendszer nem csak a trédelésről szól, ez egy komplett webpláza, ahol a digitális oktatás mellett találsz egészségmegőrző termékeket, naturkozmetikumokat, utazási platformot, sőt olyan formulákat is, amik segítenek a stresszt csökkenteni, jobban aludni, kiegyensúlyozottabban élni. És itt állt össze a kép. Mi lenne, ha nem csak pénzt keresnék ezzel, hanem segítenék másoknak is jobban lenni? Ma már így gondolkodom. Egyetlen webpláza, többféle út. Nem kell mindenkinek tréderré válni, van, aki az alvás problémájára keres megoldást, van, akinek a hormonális egyensúly fontos, van, aki csak el akar kezdeni tanulni valami újat. Ez már nem csak egy pénzkereseti módszer, ez egy tudatos online vállalkozás, amit bárki akár otthonról, akár külföldön élve is elkezdhet. Ha te is keresed az utadat, és szívesen beszélgetnél erről, írd kommentbe, beszéljünk. Privátban folytathatjuk minden kötelezettség nélkül.